Egy apró halászfalu az Amazonas torkolatánál. Trópusi éjszaka, kint csak a tücskök és a víz hangja, minden más néma. Egy asszony ül a kis házában, Colares szigetén. Az asztalnál dolgozik, varr, a gyerekek már alszanak. Hirtelen a szoba teljesen kivilágosodik. Nem villám, nem autoreflektor, a fény felülről jön. És mire felfogná, mi történik, egy vékony, fehér fénysugár pontosan a mellkasára szegeződik. Megpróbál felállni, de nem tud. Az egész teste lebénul, nem tud kiabálni. A torka lezár, a mellkasa mintha egy tonnás kő lenne. Csak annyit érez, hogy valami kiszívja belőle az erőt. Pár másodperc, aztán a fény eltűnik. Az asszony összeesik. Másnap reggel kórházban ébred, a bőrén vörös égésnyom, közepén 2 apró, tűszúrásszerű ponttal. A vérvizsgálat szerint súlyos vérszegénysége van, mintha valaki vért vett volna tőle. Ez nem horrorfilm, nem Netflix sorozat. Ez 1977-ben történt Brazíliában, Colares szigetén. És nem ez volt az egyetlen eset. Ebben a videóban egy olyan történetet nézünk végig, amit sok UFO kutató a világ egyik legdurvább dokumentált UFO incidensének tart. Ez a Colares incidens és a körülötte futó titkos hadművelet, a brazil légierő hivatalos UFO vizsgálata, kódnéven Operação Prato, magyarul Csészeaj hadművelet. Itt nem csak fényeket láttak az égen. Embereket megtámadó fénycsóvákról számoltak be, égési sérülésekről, furcsa, kétpontos sebekről, orvosilag igazolt vérszegénységről, mintha valakik vették volna a mintát. A halászok nem mertek kimenni a vízre, a nők és gyerekek egy része elmenekült a szigetről. A polgármester kétségbeesetten a légierő segítségét kérte. A hadsereg több 100 fotót és rengeteg jelentést készített, később mindezt titkosították. A művelet parancsnoka 20 évvel később megtörte a csendet, majd pár hónapra rá rejtélyes módon meghalt. Colares egy kicsi sziget Pará államban, Brazília északi részén, az Amazonas torkolatánál. Halászfalu pár ezer lakossal, az 1970-es években gyakorlatilag a világ pereme. 1977-ben Brazília katonai diktatúra alatt áll. A sajtó cenzúráz, a hadsereg mindent ellenőriz. És éppen ekkor, 1977 őszén, különösen október és december között a Colares körüli égbolt megbolondul. A helyiek eleinte csak furcsa fényeket látnak. Fénylő gömbök az égen, korongszerű, henger alakú vagy szivarformájú objektumok néha hangtalanul lebegnek, néha hihetetlen sebességgel váltanak irányt. Ez önmagában még lehetne szokásos ufós történet. Csak hogy Colaresen a fények nem csak mutatják magukat, hanem támadnak is. A helyiek a jelenséget gyorsan el is nevezik, csupa-csupa, szó szerint szív-szív vagy szívó-szívó. Mert a fények nem csak égetnek, úgy tűnik, valamit kiszívnak az emberekből. A beszámolók ijesztően hasonlóak. Valaki este kint van, a házában ül, varr vagy olvas. A verandán cigizik a parton, csónaknál matat, vagy az ágyban fekszik elalvás előtt. Egyszer csak furcsa fény jelenik meg. Néha az ablakon kívül lebegő kis fénygömb, néha messzebbről érkező, csészeajszerű objektum, néha csak egy erős fénysáv az égen. Majd egy vékony, koncentrált fénnyaláb céloz rájuk. A brazil légierő hivatalos jelentései szerint a tanúk azt mondták, a sugár 7-8 centi átmérőjű, fehér vagy vöröses-fehér. A sugár nem keresgél, hanem pontosan rájuk irányul, abban a pillanatban, hogy eltalálja őket, a testük részben vagy teljesen lebénul. A colarési orvosnő, dr. Wellait Cecim Carvalho később így foglalta össze a betegei panaszait a katonai jelentésben. A páciensek pareziszt, részleges bénulást, fejfájást, gyengeséget, szédülést, általános remegést és elsőfokú égési sérüléseket mutattak.
mikroperforációk kíséretében. Magyarul hirtelen zsibbadás, bénulás, nem tudtak megmozdulni, kiabálni. Miután a fény eltűnt, maradt a szédülés, remegés, hányinger, extrém gyengeség. A bőrön elsőfokú égésnyom, tipikusan a mellkason, háton vagy arcon. A folt közepén 2 apró tűszúrásszerű pont, mint amikor valami be és kilép. A doktor 3 hónap alatt legalább 35-40 ilyen beteget lát el, erről több interjúban is beszél. Ami igazán durva, a vérvizsgálatok. Sok betegnél nagyon alacsony hemoglobin szintet mérnek, orvosilag akut vérszegénység, mintha jelentős mennyiségű vért veszítettek volna. De sehol nincs klasszikus vérzés, nagy nyílt seb, csak a kis pontok és az égési folt. Egy amerikai UFO-kutató, Jacques Vallée később úgy írja le ezeket, mint mikrohullámszerű sugárzás hatásait, ami a vérképzőrendszert is érinti, vagyis nem egyszerű napégésről beszélünk. A helyiek egyszerűbben fogalmaznak. A fény vért szív. Innen a név csupa-csupa. Ahogy telnek a hetek, egyre több a beszámoló. Halászokat ér sugár a csónakban, asszonyokat a házban, férfiakat az udvaron. Valaki az ágyban ébred arra, hogy fény áll felette. A lakosság megretten, és itt nem 1-2 emberről beszélünk. A brazil UFO krónikák szerint a szélesebb térségben százak beszélnek hasonló érményekről, egyes források akár több 100 sérültről is. A faluban konkrétan sokan elköltöznek, főleg nők és gyerekek. Az utcák estére kiürülnek. Az emberek nem mernek villanyt kapcsolni, félnek, hogy a fény bevonzja a támadó sugarat. Akik maradnak, szervezkednek. Óriási tábortüzeket gyújtanak a parton, csoportokban őrködnek éjszakánként, ha fényt látnak az égen. Fazekakat, lábosokat vernek, petárdákat, tűzijátékot lőnek, hogy elriasszák a vadászgépeket. És közben a legfontosabb dolog az ilyen településeken, a halászat szinte leáll. A férfiak nem mennek ki éjszaka csónakkal, mert félnek, hogy a nyílt vízen védtelenül eltalálja őket a fény. Az élelmiszerellátás akadozik, többen éheznek. Itt már nem egy kis falusi legendáról beszélünk, hanem egy egész közösség bénulásáról. A polgármester José Ildone Favacho Soeiro végül teljesen tanácstalan. És ekkor lép be a képbe a katonai szintű UFO vadászat. A polgármester hivatalos segítséget kér. 1977. novemberében a brazil légierő úgy dönt, nem hagyhatják figyelmen kívül, hogy egy egész térség pánikban van. Elindul a titkos hadművelet, Operação Prato, tányérhadművelet. Az ügy operatív parancsnoka, Uirangé Bolívar Soares Nogueira de Holanda Lima kapitány. A csapat, légierős tisztek, hírszerzők, fényképészek. Ők nem UFO hívők, hanem katonák. Parancsot kapnak. Mentek, megnézitek, micsoda ez. A hivatalos dokumentumok szerint a hadművelet 1977. októbere és decembere között zajlik, több hullámban, elsősorban Colares és környéke felett. Mit csinálnak? Interjúkat készítenek a helyiekkel, legalább 39 hivatalos kihallgatást civilekkel. Több ponton megfigyelő állásokat hoznak létre. Éjszakákon át a parton, háztetőkön, dombokon ülnek, kamerákkal, fényképezőgépekkel. Figyelik az eget, és dokumentálnak mindent, amit látnak. A szivárgott jelentések és nyilatkozatok szerint a művelet során több 100 fotót készítenek az ismeretlen fényekről. Egyes beszámolók 500 plusz képről beszélnek. Több órányi filmfelvételt is rögzítenek. A jelentésekben corpus luminososnak, vagyis fénylőtesteknek nevezik ezeket az objektumokat. A katonák több esetben is közelről látják a járműveket, korong alakú fémes objektumokat írnak le, henger alakú tárgyakat, amelyekből kisebb fénygömbök válnak le. Egy szivar alakú objektumot, amely 70 méter körül lebeg egy pont felett, mintha figyelne. A hadművelet alig 4 hónap után hirtelen lezárul. A hivatalos zárójelentés: az akció nem talált semmi rendkívüli jelenséget. A dokumentumokat titkosítják, évtizedekig csak pletykák, kiszivárgott részletek és sztorik keringenek arról, mi volt valójában a katonák szemével nézve.
Aztán 20 évvel később történik valami, ami olajat önt a tűzre. Dr. Velaid Sesim Carvalho. A szkeptikusból lett tanú. Velaid a 70-es években nagyon fiatal orvos volt, körülbelül 22 éves, és ő volt az egyetlen orvos Colaresen. Az első pár paciensnél azt hitte, pszichés dolog, pánik, babona. Aztán jöttek egymás után a tünetekkel azonos betegek. Mindig éjszakai fényjelenség után. Mindig ugyanaz a fajta égésnyom és mikroperforáció. A laboreredmények pedig valódi, objektív vérszegénységet mutattak. Később ő maga is látott egy objektumot a levegőben lebegve, több forrásban elmeséli, fémes, hengeres test. Hangtalanul, lassan halad. A látványa annyira sokkoló, hogy az egyik kolléganője elájul. A doktornő ma már nyíltan mondja, először azt gondoltam, hogy ezek az emberek őrültek. Aztán rájöttem, hogy valami nagyon valós dolog történik. És nem hiszem, hogy ezek a járművek innen származnak. 2 halálesetről is beszél, amiket összefüggésbe hoz a támadásokkal. Egy férfi és egy nő, akik a sugárzás után rövid időn belül meghaltak. Az autópszia körülményei szerinte gyanúsak voltak, legalább az egyik holttestnél a légierő nem engedte a részletes vizsgálatot. A másik központi figura Ujrangé Hollanda, az Opera San Prato operatív parancsnoka. Ő a 70-es évek végén kemény vonalas tiszt, nem spirituális, nem New Age, hanem katonai gondolkodás, akkor még. 1997-ben, 20 évvel az események után Hollanda interjút ad 2 brazil UFO kutatónak, Ademar Zsevernek és Marco Petinek. Ez az interjú ma már elérhető átiratban is. Ebben az interjúban Hollanda lényegében szétlövi a hivatalos, semmi különös narratívát. Amit állít, csapata számtalanszor látott közelről azonosítatlan objektumokat. Ezek intelligens manővereket hajtottak végre, hirtelen megállások, 90 fokos fordulások, gyorsulások, amelyek minden ismert repülőtechnikát meghaladnak. Az objektumok néha fénysugarakat bocsátottak ki a talajra, pontosan azokban a térségekben, ahol a támadásos beszámolatok voltak. A hivatalos jelentések csak a történet egy részét tükrözik. Sok mindent fent nem engedtek papírra tenni. A kérdésre, hogy szerinte honnan jönnek ezek a járművek, Hollanda lényegében azt mondja, ez nem hétköznapi, nem normális technológia, és nem tudja elképzelni, hogy bármelyik ország hadserege ilyen gépekkel rendelkezne. És most jön a hidegrázós rész. Az interjú megjelenése után pár hónappal Hollanda meghal. Otthonában találják holtan. Hivatalos verzió, öngyilkosság. Köntösének övével akasztotta fel magát. Nincsenek egyértelmű bizonyítékok arra, hogy gyilkosság lett volna, de az időzítés és az, hogy épp akkor beszél nyíltan a titkos műveletről, sokakban felveti a kérdést, miért épp most, és miért így? Most jön a videó azon része, ahol nem mondom, hogy ez az igazság, hanem végigmegyünk a fő elméleteken, és te döntöd el, melyik áll hozzád a legközelebb. Első. Vámpír-ufók. Idegen intelligencia mintavétele. Az UFO hívők és több komoly kutató, köztük Jacques Vallée szerint Colares az egyik legerősebb, fizikai hatású UFO eset a történelemben. Az ő narratívájuk. A fények nem véletlenszerű jelenségek, hanem irányított járművek, a célzott sugarak valamit kivonnak a testből, vért vagy valamilyen biológiai komponenst. A hemoglobin szint drasztikus csökkenése arra utal, hogy a vér oxigénszállító kapacitása sérül. Mintha vért vettek volna orvosi módon, az égési sérülések és a mikroperforációk valamilyen fejlett energiasugárfegyver hatására emlékeztetnek. Egyes UFO kutatók szerint a Colares környéki hullám során több embert halálosan is érhetett a sugár, de ezekről nincsenek teljes, ellenőrizhető hivatalos akták, csak újságcikkek és interjúk. Ez az elmélet azt mondja, nem mi voltunk a vadászok az égen, hanem mi voltunk a vad. A csupa-csupa egy program volt.
Megfigyelés, tesztelés, mintavételezés egy olyan intelligencia részéről, amelynek a technológiája fényévekkel felettünk áll, és a Colares-sziget csak egy adatpont a térképükön. Elég sötét gondolat. 2. Földi titkos fegyverkísérlet. A másik alternatív, de földibb elmélet szerint a háttérben titkos katonai technológia áll. Kísérleti energiafegyverek, irányított mikrohullám vagy részecskesugár egy olyan ország tesztje, amely a lakatlan, elzárt Amazonas-vidéket fekete laboratóriumként használja. Az áldozatok sérülései, égési nyomok, hajhullás, bőrleválás, vérképváltozások szokták kísérni a nagy energiájú sugárzást. Ezzel az elmélettel több baj is van. 1977-ben nem tudunk olyan technológiáról, ami hordozható formában ezt tudta volna. A brazil hadsereg saját emberei is kimentek a helyszínre, ők is tűzvonalba kerültek volna. Semmi konkrét bizonyíték nincs arra, hogy más ország itt titkos műveletet folytatott volna. Viszont annyit mutat, a jelenség viselkedhetne úgy is, mint egy kísérleti fegyver. Ha a fegyver mögött nem emberek állnak, hanem valami más, akkor pedig visszacsúszunk az első elmélethez, idegen technológia. 3. Ritka természeti jelenség plusz tömegpánik. A szkeptikusabb vonal inkább ebben gondolkodik. Sok fény az égen lehet plazma jelenség, ritka légköri effektus. A sebhelyek részben fertőzések, rovarcsípések, bőrbetegségek. Az orvosi dokumentáció nem teljes, sok a hallomás. A félelem, a média és a babona tömeghisztériát okozhatott. Ez az elmélet jól hangzik papíron, de ütközik pár keményebb adattal. Dr. Welleid részletesen leírja a tüneteket, laboreredményeket. Őt nagyon nehéz egyszerűen, hisztiző falusiak díszleteként kezelni. A brazil légierő nem fog 4 hónapig terepen lenni, fotózni, filmezni, jegyzőkönyvezni, ha annyit látnak, hogy asszonyok félnek a Szent János bogaraktól. Hollanda 1997-es interjúja szerint ők maguk is struktúrált, gépszerű objektumokat láttak a levegőben, nem csak fénypacákat. A legvalószínűbb szkeptikus modell valószínűleg nem tiszta tömeghisztériáról szól, hanem valamilyen ritka, nem teljesen megértett plazmajelenség, plusz emberi félelem, babona, túlzó sajtó, plusz néhány ráépülő legenda. De ez még mindig nem magyaráz meg mindent. Főleg nem az olyan tanúkat, akik első kézből, józanul, következetesen számolnak be erről 40-50 évvel később is. Azóta több brazil kormány fokozatosan nyilvánosságra hozott egy rakás dokumentumot az Operação Prato irataiból. Parancsok, összefoglaló jelentések, néhány fotórészletek arról, hány embert hallgattak ki, milyen típusú fényjelenségeket dokumentáltak. De a teljes fotó- és filmarchívum nem nyilvános. Több UFO kutató szerint 200 plusz oldalnyi részletes jelentés is van, amit még mindig nem lehet szabadon elérni. Hivatalos álláspont ma is nagyjából ez. A légierő vizsgálta a jelenséget, rendkívüli dolgot nem talált, a témát lezártnak tekinti. Ezzel szemben a helyiek emlékezete még ma is 1977-ről beszél, mint az égből jövő vadászatévéről. Welleid doktornő többször nyilatkozik, és nem változtat a történetén. Hollanda interjúja pedig ott van, írásban, hangban, és nagyon más képet fest, mint a szokásos légköri jelenség. Közben Colaresen ma már turisztikai szinten is jelen van a sztori. Éttermekben, falakon ufós képek. A csupa-csupa legendája ma már része a helyi identitásnak. De a kérdés, amire még mindig nincs válasz, nagyon egyszerű és nagyon sötét. Ki vagy mi vadászott az emberekre 1977-ben az Amazonas torkolatánál? Most, hogy végighallgattad ezt az egészet, kíváncsi vagyok, te mit gondolsz? Szerinted ez egy valódi, idegen intelligencia által irányított akció volt, ahol járművek jöttek, mintát vettek, teszteltek, aztán eltűntek? Vagy inkább valamilyen titkos földi fegyvertesztje, amit egy elszigetelt, szegény régió lakosságán próbáltak ki? Esetleg minden csak egy ritka természeti jelenség plusz tömegpánik keveréke, és az UFO kutatók ráraktak egy extra réteget? Írd meg a véleményed kommentben, de ne csak annyit, hogy UFO-k vagy fegyver, hanem azt is, hogy mi győz meg téged az egyik vagy a másik irányba. Valamint ha szeretnéd Hollanda interjúját magyarul is hallani, akkor azt írd meg kommentben.
Ha nagy rá a érdeklődés, akkor elkészítem magyar szinkronnal. Ha tetszett ez a fajta sötét, alapos, alternatív elméletes mélymerülés, akkor iratkozz fel a csatornára, nyomj egy lájkot erre a videóra, és oszd meg olyan ismerősöddel, akinek remegni fog a gyomra ettől a sztoritól. Ez csak az első rész abból a sorozatból, ahol a világ különböző pontjain történt brutális UFO és entitás eseteket szedjük szét. A következő epizódban megyünk tovább egy másik országba, másik kontinensre, ahol ugyanez a kérdés lebeg a levegőben. Biztos, hogy mi vagyunk a legveszélyesebb ragadozók ezen a bolygón? Találkozunk a következő részben.